Sétáltunk. Én és Jéjű, a bolond. Micsoda erő, élet, mondtam én, fölnézve egy zúgó tölgyóriásra. Neki meg sírásra görbült a szája. Erő! Ugyan, hisz öngyilkos szegény. Tűzrózsa nyílt az útszélen. Beboldog lehet, hogy így szép, mondtam irigyen. Szép! Gyönyörű! Társam szemébe könnyült. Vak vagy, barátom! Ez a rózsa őrült! Ha nem igaz, husson ki a szemem! Tudtam, hogy bolond, és most se lepett meg, hogy tótágast áll benne a világ. Áldást osztott a gyomok mezején, hirdette, hogy kártékony a tehén, s hogy minden más, a jó-rossz, s így tovább. Mulattam rajta, és a vita közben kunyhómhoz értünk. Lassan este lett. Nem maradnál itt vacsorára? Jó, mondta. S míg tovább folyt köztünk a szó, ettünk sült húst, és ittunk friss tejet. Éjfelre járt, amikor lefeküdtünk, s halljátok csak a furcsa folytatást. A tetőből kilépett egy gerenda. A székből egy láb. A falból a deszka. Elém bicegett, és azt mondta. Lásd, én tölgy voltam. Erő, maga az élet. Még bírtam volna néhány századot, a korcs tovább él, és semmire sem kell. Én hős voltam, hát kivágott az ember, s most tüzelő is rabszolga vagyok. Még beszélt, s már egy rózsa libegett be. Jaj, én őrült, letéptek. Jaj, miért voltam olyan szép? S rögtön rá a tálban elbődült a hús, mint tehén korában. Tagló fizetett a jóságomért. S új hangok jöttek. A liszt visszavágyott a búzaföldre. A szelíd olaj sírt, hogy el kell égnie. Kiabáltak, hogy ami hasznos, mind magának árt csak. És sistergett, és áradt a zsivaj. Mind zenekar jajdultak fel a tárgyak, s az egész szoba gyalázta magát, ordítva, hogy fúj erő, fúj tehetség. És boldog a silányság, és betegség, és hogy őrültek háza a világ. És szívdobogva ébredtem a hangos álomból. Csönd volt, sötét nyugalom. Csak a bolond hortyogott a sarokban, de én már nem hittem a nyugalomban, és kezdtem átlátni önző agyamon, és izgatottan cibáltam föl Jéjűt, hogy tehát mégis neki van igaza. Hagyj békén, marha feleltő! Köpök rád! És tovább horkolt. Aludt az igazság, és én virrasztottam egész éjszaka. Na, csuma, piskóta fejűek, még egyszer. Higgyétek el az érdemes, hogy mit kezdek, mint egy pap. Na, várjál, mindjárt. Én Luther Imre vagyok, ez pedig itt a vers helye. Iratkozz fel a csatornámra, és én kimondom, amit a vers elmond. Csatornám, még egyszer, jó? Na, csuma,